Sziasztok! Brutálisan köszöntünk mindenkit 2026 első legendás effektek és megfigyelésük forgatásán, és hát remélem, hogy Atti, te szilveszter éjjel azt fogadtad meg magadban, hogy egész évben folyamatosan hozni fogod nekem a speckobnál speckóbb cuccokat. Igen. A kifogyhatatlan tárházad még nem fogyott ki. Nem, úgyhogy megnyugtatlak, jönnek még ilyen furcsaságok. Én ezekből tanulok a legtöbbet, meg ezeket annyira élvezem, mert tényleg olyan effektek, meg hangszínek vannak a kezem alatt, amiket egyébként soha büdös életben esélyem se lenne kipróbálni nélkül. Azért ez kicsit árnyalnám, ezeknek a klónjával, vagy valamelyik leszármazottjával mindig találkozol, csak ugye itt az a trükk, hogy itt az eredeti. Hát igen, az mindig egy picit izgalmasabb. Meg 3 effektet hoztál ma is, ez valami félelmetesen néz ki. Ez olyan, mintha a II. Világháborúban gyártották valamit taposóaknál. Nem sokkal később. Van egy ilyen rózsaszín valami, boss cucc, és van egy, amiről meg soha az életben nem hallottam. Igen, szóval, ez egy fézer egyébként, egy totálisan állíthatatlan, egyébként használhatatlan fézer, de árbiter. Jelentsen az bármit is. Igen, ez egy Solasand tonebender, ugye ez a fázoknak egy ilyen fontos része, ez pedig a bossnak egy ilyen térhatású effektje, kicsit olyan, mint a kórus lenne, de majd erről beszélünk, jó? Oké. Nagyon klassz darab. Nagyon izgalmas lesz ez a mai videó, és alig várom már, hogy mindent bedugjuk. Köszi szépen, srácok, hogyha megnézitek a videót, feliratkoztok, lájkoltok, kommenteltek, és mentek a Attiékhoz, a Vintage 52-be dumálgatni, próbálgatni ilyen cuccokat, vagy hangszerészeti dolgokról, a Tivadarral beszélgetni lehet ott nagyon jókat, vagy a Rock Múzeumban, ott már tök rég voltam, és picit szégyellem is magam, el kéne menni. Jó. És hát azt is el kell, hogy mondjam, hogy támogathatjátok is a csatornát, akár a Patreon oldalon, vagy Super Like gombbal, vagy a legegyszerűbb módja, hogyha az Árkádiában vásároljátok meg a kinézett, van ilyen szó, a kinézett, van. Tervezni, vagy a vágyott hangszereket, meg kiegészítőket a linken keresztül, hogyha pedig ott nincsen, akkor ugyanezt javaslom a Thomannon keresztül. Köszi szépen, hogyha így döntöttök és támogatjátok a csatornát. Atti, szerintem csapjunk bele. Nézzük. Megérkeztünk az első kiszemeltünkhöz, hála jó Istennek a legdurvábban. Igen, fogunk kezdeni. Most már ide fordítom magunk felé, és hát megmutogatom azért nektek is egy picit. Ez egy Tonebender, Solasand, London, England, Fuzz. Így van. Kicsit mesélj azért Atti róla nekem, mert igen. Ugye sokan a Vox Tonebendert ismerik. A Solasand az angol fuzz, vagy az angol effektgyártásnak gyakorlatilag egy ilyen nagy öregje. Okay. Ugye itt arról van szó, hogy 60-as évek elejéről beszélünk, tehát úgy 61-2, és hát most, ha gondolod, akkor abba is belemeltünk, hogy ezek hogy alakultak ki, ezek a torzítók egyáltalán. Jó, bármire kíváncsi vagyok. Hogy így a 60-as évekre azért már kívánalom lett az, hogy ne a hagyományos módon torzítsák a gitárokat, hanem hogy legyen egy olyan eszköz rá, és akkor tud ugye tiszta hangot is, meg torz hangot is csinálni. Ugye az elején nagyon picik voltak az erősítők, igen, és picik voltak a helyek, de ahogy nőtt az ügy, egyre jobban fel kellett hangosítani ezeket az erősítőket. Ezek az erősítők, hogyha nagyon felhangosítottad, akkor nem lettek hangosabbak, viszont sokkal torzabbak lettek. Igen. Na most ugye voltak hatalmas méretű erősítők, amikkel viszont nem volt annyira klassz kihajtani, mert hogy a bácsi se tudott akkor elé menni, de hogy a torzított hangot azért azt mégis szerették, úgyhogy vagy az volt, hogy külön erősítőt tartottak arra, hogy azt egy pici erősítőbe bement a gitárjele, azt föltekerték, az kiizzadta a fél koncertnál, lehet, hogy csövet kellett cserélni benne, és az be volt mikrofonozva, és azokat küldték be a gitárerősítőkbe, amik ott voltak hátul. Igen. Aztán voltak a drasztikusabbak, ugye ezek ilyen alternatív megoldások voltak, hogy akinek mondjuk sok pénze volt, vagy elég elvetemült volt, az pici pengékkel bevagdosta a hangszórókat. És akkor úgy volt, tehát az nagyon recsegős lehetett. Hát, de mégis olyasmi volt. És torz volt. Hát az torzult. És ugye ezek a hangszórók hamar feladták a küzdelmet, hiszen
Ugye nem gyári rendeltetés szerint, ez elvesztett a garitányból. Nem, igen. Ráadásul a hangszórók nem is voltak olyan olcsók annak idején. Tehát azoknak a művészeknek egy része, most mindegy, hogy kiről beszélünk, akik nagy gitárokat, meg hangszórókat törtek, az esetek nagy részében garanciát, vagy a cégnek a támogatását, mindegy, hogy melyikről van szó, az maga a láda volt, és a hangszóró vászon. Tehát azt úgy tolták bele a gitárt, hogy a hangszórónak, ha lehet, ne essen baja. Ha ez nem sikerült, akkor cserélni kellett. Persze különböző módon kezelték ezt is, tehát volt, akit az se érdekelt, és konkrétan belenyomta. Kicsit menjünk bele jobban a fáz vonalra, hogy ez mitől különleges. Tehát az első, hogy úgy mondjam, torzítók, amik ugye megjelentek, hiszen a 60-as évekre már, ugye 62 környékén már megjelent a Gibson gyártásában egy olyan erősítőnek hívják, de tulajdonképpen ez egy pici dobozba zárt, ilyen kis, ma már pedálnak hívjuk, ami eleve torzított, és akkor volt rajta egy potméter, és akkor nem kellett az erősítődet torzítani, és hát ez begyűrözött az angol száz világba is, és ugye pont a Sola Sound, aki ez a cég. A cég, igen, ez egy kereskedő cég volt, így van. És ez a kereskedő cég, ez azt tűzte ki az zászlajára, hogy Európába ők szórják el az amerikai és a nem Angliában kapható, vagy a nem Európában kapható hangszereket. És akkor kiderült, hogy hát nagyon nagy kereslet van az olyan pedálokra, amik miatt nem kell kivagdosni a hangszórót. És elkezdtek gyártani, ugye ez a saját fejlesztésük volt, illetve gondolom ellopták, vettek, vagy 4-5-öt megnézték. Hát ez egyszerű, ugye, majd ezt is ki fogjuk bontani a nézőknek. Anglia volt az akkori világ Kínája. Hát azért egy pár John ezzel vitatkozna szerintem. Jó, viccelj. Nem menjünk el, nem, persze jó. Nemzetiségi vitákban nem akarok keveredni senkivel, de hát... Lehet, hogy leöntenének Guinness-szel. 62-ben az, hogy te lemásoltál valamit, és egy kicsit hozzá igazítottad mondjuk az angol típusú erősítőkhöz, mert hogy ugye a Gibsonnak a maestrója, az meg inkább az amerikai típusú erősítőkhöz volt fejlesztve. Tehát, na mindegy, visszatérve erre, megjelentek a fázok, és ugye hát a Sola Sound az rájött, hogy hát van kereslet, akkor miért ne gyártsanak. És ugye egy viszonylag egyszerű berendezésről van szó, tehát azt szétszedjük, meg fogjuk majd nézni. Hát szerintem igen, de vagy mondjuk 15 darab alkatrész van benne, de abban már benne van a kapcsoló is, meg az ajzat is, tehát hogy, meg az elemtartó is, tehát hogy szerintem egyébként, ha egy halom jó alkatrészt hozzászórsz és összekötöd, akkor torzítani fog. Na mindegy. A lényeg az, hogy megjelentek ezek, és hát akkor a kereslet volt, hogy rögtön egy csomó mindenki rácsapott. Tehát a Marshall rácsapott, a Sola Soundra, a Vox rácsapott, akkor az akkor épülő mondjuk a Roto Sound. Szóval ezek mind ugye arbiterék is valamennyire rácsaptak erre az ügyre, és hát mondjuk a Sola Sound gyártotta a Marshall Superfast. A Vox Tom Bendert. Hát mondjuk itt a névről azért gondoltam, igen, de hogy képzeld el, hogy ő volt előbb, és nem a nagy hírű Vox, hiszen a Vox az gyártott erősítőket, és azt mondta, hogy ezt inkább rábízzuk. Úgyhogy ez már egy MK2-es, hát ugye voltak a Mark 1, Mark 2, 3, 4, 5, 6, stb. Tehát akkor ez körülbelül mikorból való? Ez ilyen 65-68 körül, 69 maximum. Az is 60 éves már kb. Még mielőtt elkezdjük bedugdosgatni, kipróbálni, azért arra mesélj egy picit, Ati, hogy a fáz az miben különbözik az összes többi torzítástól. Mert azért, hogyha valaki hallott már fázt, az felismeri. Ez egy nagyon jellegzetes sound. Szeretném, hogyha a kommentelők között a szakemberek kifejtenék hosszan, én röviden igyekszem elmondani. Tehát a fáz, a distortion és az overdrive között nagyjából, de ezt mondom kicsit így baltával faragva az információt, mindegyik az eredeti hangnak valamilyen fajta torzítása. Tehát a hullámformál. Ugye a distortion az megpróbál kockát csinálni, illetve hát négyszögesít, az overdrive szintén,
de ugye az egy kicsit ilyen puhább igen, típusú, nem vág le igen, meg ugye az overdrive-nál az van, hogy annak az eredeti része az volt, hogy már a túlhajtott erősítő az overdrive hang, hiszen mindenki ezt próbálta, akkor a fázzoknál nem. Tehát ott egy ilyen viszonylag nagyobb torzítású, elég agresszív, intenzív torzítást akartak, itt pedig arról van szó, hogy a gyönyörű színusz jeledet háromszögesíted, és így ettől van az, hogy úgy hívják ezt a gitárosok, hogy szőrös. De tényleg az. Ez jó szó rá. Még egy dolgot azért így elmondok erről a dologról, ugye ez az eredeti Tone Bender, és nagyon érdekes, hogy az utóbbi időben, ugye már a Solar Sound az nem létezik N éve, de hogy az emberek, akik csinálják, vagy csinálták, ugye majd magáról a cégről is lehet pár szót mondani, de hogy ők újra felvették a kapcsolatot, vagy velük felvette a Boss a kapcsolatot, és képzeld el, hogy olyan furcsa az élet, ez már évek óta ugye a látókörünkben van ez az effekt, és kiderült, hogy azt az effektet tudtam elhozni, pont azt az MK2-t, a narancssárga fuzz feliratost, amelyikről a Boss legyártotta most azt a TB2-es című ilyen limitált kis pedálját. Ezt is láttam. Igen, és volt szerencsém összehasonlítani a kettőt. Jó mind a kettő. Boss jobban tetszik. Na, kezdjük el itt a setupot. Először nyissuk ki, Ati? Kockáztassuk meg. Nem kell megkockáztatni, csak annyi, hogy kell hozzá valami kulcs vagy csavarhúzó. Hát a kulcsot azt most hirtelen tudok adni, csavarhúzót pedig kicsit később. Akkor csavarhúzó legyen, inkább ne csesszük el a kulcsodat. Jó. Köszönöm szépen. Hát olyan meglepő lesz, hogy ez nem egy pedálbord barát cucc, de hogy így... És semmi csavar, hanem ez csak így konzervdobozként? Konzervdobozként, igen. Ez gyárilag. És így cserélsz benne elemet is, tehát hogy nehogy azt hitt, hogy... Igen, mert ez ilyen... Hát kérlek szépen. Ezt megfogom ezt az elemet, és akkor megmutatom itt a kamcsiba, hogy ez így néz ki. Szerintem a végén majd bevágjuk, jó? Mert ez annyira viccesen kevés alkatrész van benne. Nagyon durva. És hát nézd, ez mind ilyen lemezből préselt dolog. Köszönöm a csavarhúzót. Jó, hát visszatehetjük. Ennyit tud egy... Ha jó, akkor aztán teljesen mindegy, hogy hány alkatrészből áll. Hát igen, csak olyan vicces, hogy mit tudom, most már ezeknek az ára is ilyen hihetetlen sok. Tényleg? Aha. Mennyibe kerül most egy ilyen? Hát ezek ilyen 500-600 euró környékén vannak. Azt a vigyáros. És hogy amúgy... És egyébként ezt figyeltem itt, hogy ez micsoda. Az szerintem egy utólagosan beépített tápcsatlakozó volt, ugye ez a 70-es évek, igen, a 70-es években ez divat volt, hogy ilyen jacket raktak, ugye utána már értelmesebb volt azt a rendes csatlakozót. Igen. A Tone Bendereknek, az összesnek, egészen az MK4-ig az egyik legnagyobb problémája az volt, hogy csak elemről üzemelt, tehát hogy nem voltak, és emiatt ezt a darabot is átalakították, de egyébként a nagy részét a Tone Bendereknek, illetve az ilyen típusú fázoknak átalakították. Mire van szükségünk, Ati? Van gitárra, kábelre, meg ezt rá. Akkor, hát most így, húzzam ki. Jó. Ez melyik? Ez amplifier? Ez ami kifelé megy. Jó. És akkor kell egy összekötő kábel nekünk, ami összekötő a erősítőt. Ja, oké. Hát most ezt így bevállaljuk ezt a... De most... Ez megy ide. Az megy ide, oké. Várj egy pillanat, most ezt hova kötöttük? Hol megy a gitár? A gitár az ide. De akkor nem megy semmi oda. De ez. Gitár, ez oda jön, ez az instrument, és innen megy oda. Jó, után kötöttük. Jó, lehet, hogy elég kéne. Jó, akkor csináljuk meg előre, Ati. Akkor ez a gitárom. Jó. Ez megy akkor bele most. Ez a instrument. Igen. Jó, az megy bele, az annak az inputjába. Hát. Jó, és akkor az output, az megyen. Jó, hát megnézem, hogy szól-e most egyáltalán most van kapcsolva, mert sem nézni. Sikerült itt összedugnunk végre a cuccot, de egyébként a Friedman ERX-et használjuk a megszokott soundunk miatt. Szerintem sokan tudják, de azért nem árt tisztázni, hogy a fázokat alapvetően
nem teljesen tiszta hangra fejlesztették. Okay. Tehát, hogyha valójában ki akarjuk próbálni, majd áttesszük ennek a Crunch csatornájára, de a fázokat alapvetően egy kihajtott erősítő elé kéne tenni, tehát ez jól akkor fogja érezni magad, de te is fogod hallani a különbséget. Most próbáljuk ki a tiszta hanggal. Most ez hova van bekötve? Ez most a Friedman elé van bekötve. Így van, és úgy van megcsinálva, mintha ugye mondjuk most egy erősítőre dugnánk rá. Igen. Alapvetően, hogyha elmész valahova és kipróbálsz egy fast, és mondjuk ráteszed egy tiszta hangra, akkor azt fogod hallani, amit most hallasz. Okay. De utána kipróbáljuk majd crunch-ra is. Tehát tiszta hangunk, és akkor... Hát dög. Igen, és dög. már el is kapott a 60-as évek stadionra. Egyébként most a Quad Cortex legfrissebb kiadásába, a nem tudom hanyas izébe, ott tök sok fastpedál jött be, és nagyon sokat kísérletezgettem vele, és én nagyon szeretem, nagyon jó érzés. Ha megengeded, annyit szoktak mondani, hogy van, aki imádja a fast pedált, és van, aki még nem próbálta ki. Hát körülbelül ezt szokták mondani. A fast azért lehet használni, hogyha egy picit gitározol, ugye ennek is van egy volume, ez nem egy hangos pedál. Okay. A volume-mal gyakorlatilag csak a hangerőt tudod visszavenni. A maga a torzítás az egy ilyen van, és akkor van egy olyanja, hogyha még egy picit így riffelgetsz, akkor egészen. Nem tudom, én a fazoknál azt szeretem, amikor már tényleg ennyire brutális, hogy ez szakadtul szól. Ez... Akkor már fel kell vállalni, hogy az faz, akkor az... A két potméternek az összehangolásával tudsz valahogy kikászálodni ebből a dologból. Nem akarok kikállni, bele akarok kászálodni, tehát nekem eddig a legcsúnyább tetszett a legjobban. Ugye a Tom Bender után jött az éra, amikor egy csomó olyan cég megjelent, amik hát ahogy úgy mondjam, muszáj volt felülni erre a hullámra, és ugye ilyen volt az Arbiter is. Az Arbiter ugye hát az majd föl lesz. Majd lesz, igen, de pont nem, szándékosan nem a Fast Face-t hoztam. A Fast Face-szel ugye az a legnagyobb trükk, hogy a Fast Face akkor hozza azt a hangot, amit mindenki gondol, ha atomra van hajtva. A Tom Bendereknek egy jó része pedig úgy is használható hangot eredményezett, hogyha visszatekertek. A Fast Face is jó visszatekerve, de jellemzően nem úgy használják. Tehát nagyon kevés az a felhasználási terület. A fázok között viszont ahhoz képest, hogy hányfajta fáz van, és mindenki azt gondolja, hogy a fáz az fáz,
értem, valójában karakterben, vagy úgy jellegben tényleg próbál fázlálni, vagy próbál egyfajta fázt hozni, Igen. de hogy olyan különbségek Óriási. vannak fáz és fáz Igen. között, és itt, hogyha olyan dologba is belekontárkodunk, amihez egyáltalán nem konyítunk, de hogy itt az alkatrészguruk, azok egymást nem tudom, licitálják túl az 1969-ben elsüllyedt hajóról származó, itt tudom én, germánium, tranzisztor, vagy az a helyzet, hogy olyan sokféle módon állították elő ezt a borzalmas hangot, és tényleg egy bizonyos hanghoz, gitár-stílushoz nagyjából, ha nem is egyfajta, de egy párfajta fáz való, a többi meg nem. Kipróbáljuk a TIZ-t is, hogy... Még egyet, ha megenged, elmondok, hogy ugye a Tom Bender is rengeteg emberhez kötődik, de hogy nagyon érdekes, hogy a fáz az mindenki által ismert, vagy a torzító pedál, most beszéljünk általában a torzító pedálokról, hogy régen nem volt más, csak fáz. És hogy milyen érdekes, hogy megcsinálta a Gibson ezt ahogy ne kelljen kivagdosni a cuccot, és nem lett népszerű. Amíg a Keith Richard föl nem játszotta a Satisfaction-nek a gitárriffjét, illetve el nem kezdte használni koncerteken is. Onnantól kezdve annyira, tehát olyan gócpont volt ez az egész Rolling Stones, hogy úgy egyáltalán utána lévő ilyen erezd el a hajamat, meg dobáljuk a gitárt, meg öntsünk sört a közönségre típusú zenélés, hogy tényleg Angliába gyakorlatilag 3 év alatt, vagy 2-3 év alatt úgy átjutott, hogy már gyártásig eljutottak. Tehát ez azért kegyetlen a 60-as években. Nézzük crunch üzemmódban, egy picit... Kapcsoljuk csak, mert ezt egy kis crunchot nézzünk meg, hogy... Igen. Ez így akkor elég neki. És akkor erre rányomhatjuk a... Így fantasztikus, mert hogy abszolút pont annyi ilyen fazziság van benne, amitől még nem szaladnak ki a közönségből az emberek, de nekem egyébként igen. ez, hogyha... És amennyire azt gondolnátok, hogy ez ilyen recsegős rádió, és hogy ez borzasztó érzés rajta játszani, annyira jó érzés rajta játszani. Annyira adja magát, tényleg így összefolynak, egymásba simulnak a hangok. Nagyon különleges Ezért dolog. mondom, hogy sokan használják, és meglepően sokan használják jól. De még egy apróság, ami mondjuk a fázokkal kapcsolatos, hogy mi a különbség mondjuk egy régi meg egy új fáz között. Ugye a régit sokan azt mondják, hogy egy picit ilyen vaskosabb a hangja, hát ebben én vitatkoznék, szerintem nem. A régieknél, mint ennél a Tom Bendernél is van egy olyan tulajdonsága, amire azt tudom mondani, hogy az újak hál' Istennek nem tudják, az az, hogy borzasztó érzékeny a hőmérsékletre. Tehát ha megmelegíted a torzítót, akkor a benne lévő alkatrészek hőmérsékletűtől függően gyakorlatilag teljesen máshogy tud szólni az ügy.
És még egy apróság van, hogy ugye ma már tudnak olyan, nem, ma már eddig is tudtak, csak nem gondoltak rá, hogy kell bele, hogy betetted az elemet, és aztán utána a csokkolom, ameddig torzított, addig Igen. De hogy ugye ma már jól szabályozzák a bejutó áramot, és adott esetben egy 9 voltos elemet is tudnak, és nagyon sok fázban van, hogy leveszik 6 voltra, vagy föltolják még följebb, és így az egész áramkört működtető tápellátással is borzasztó sok dolgot tudnak még kihozni, hiszen mondjuk a bácsi azt mondja, hogy figyelj, amikor elemet teszek a fázba, az nem tetszik, de amikor már merülget az elem, akkor 2 hónapja használom, na akkor jó lesz, és akkor megállapították, hogy hát lemerült az elem, de nagy. És akkor a bácsi 6 volton használta, akkor meg milyen lehetne, hát eredetileg. Szóval ezek elég érzékeny berendezések voltak, és ugyanúgy, mint ahogy mondjuk a digitális technikához most neked nem kell magyarázni a Quad Cortex-nek a kezelését, az azt jelenti, hogy leteszed a cuccot, bedugod, odaadod a bácsinak a 2 darab vizet, és onnantól kezdve csókolom. Igen. Ugye a csöves erősítő az bár élményben nagyon gazdag, és én azt gondolom, hogy egy borzasztó jó lépés, amit nem tud átugrani még a digitális technika, és az evolúciónak egy fontos része fog maradni akár 100 év múlva is, ez az én gondolatom, hát majd megnézzük, de hogy sajnos azt kell mondanom, hogy a pedáloknak az építése az jelentősen túlhaladta ezeket technikailag is, meg szolgáltatásban is. Hát arról nem beszélünk, hogy mondjuk ennek mennyi szolgáltatása van, semennyi. Meg hát most már ugye például egy Quad Cortex-nél meg tudnám azt csinálni, hogy amikor tetszik az elem, akkor beszívom azt a hangját, és akkor utána pontosan úgy használom. Igen, nyilván. Ati, még muszáj egy picit így ezt nyugodt. Jó, azt biztosan tudom mondani, srácok, hogy aki nem próbált még fast, az már csak a poén kedvéért próbáljon ki, mert meg fogtok lepődni, mennyire dög is. Egy picit torzított erősítőn. Vagy akár tisztán is jönnek, nekem az is tetszik. Jó, menjünk tovább, Ati, mi lesz a következő? Akkor menjünk a majdnem testvérével, az Arbiterrel. Oké. Jó, ez egy szuper phaser, óriási berendezés, ezt viszont már csavarozgatni kellene, de nem csavarozzuk ki. Majd a végén. Mert ebbe tudunk beledugni áramot? Ebben nem tudunk, ebben szintén, ez csak elemre. Jó, gyorsan akkor dugjuk össze, aztán jövünk. Szóval megérkeztünk a Soundhouse Arbiter Super Phaserhöz. Hát igazából mutatnám magát a pedál, de egy darab tekerentyű van rajta, ami a Speed feliratot mutatja nekünk, szóval nagyon sok mutatnivaló nincsen rajta. Most az egyszer szeretném kérni a te türelmedet is, meg a nézőkét is. Ezt nem azért hoztam el, mert ez egy jó pedál. Okay. Ez azért hoztam el. Szerintem nem igazán használható, majd ezt ki fogod próbálni. Okay. Nem igazán értem, hogy mire gyártották. Istenem. Találtam egy nagyon pici utalást, találtam az Arbiternek egy nagyon régi prospektusát, és abban meg van említve, tehát még fénykép sincs erről a Super Phaserről. Ugye itt 60-as évekről beszélünk, meg itt 60-as évek eleje az Arbiter, azt hiszem Ivar Arbiternek hívták az embert, szintén egy angol úriember, és hát 74-ben olvadtak össze ezzel a Dallas Musical Instrumental,
Tehát akkor ugye Dallas Arbiter, tehát abból ugye volt az arbiteres fastface, meg volt a Dallas arbiteres. És ugye hát a kettő között annyi a különbség, hogy bár én azt gondolom, hogy mind a kettő jó, de a gyűjtők szempontjából a sima arbiter az egy kicsit más. Ez sima arbiter, igen. Ez még a 74-es eladás előtti ügy. Magáról a cégről egyébként elég, hogy úgy mondjam, vegyes a kép, szintén egy olyan bagázsról van szó. Ez még van ma? Arbiter nincsen már. A Dunlop tulajdonolja azokat a jogokat. Például a Fastface-nek, aki kiírhatja azt, hogy Fastface, az ugye a Dunlop. Tehát ő megvette ezeket a dolgokat. Maga az Arbiter cégről nem nagyon tudok, hogy most csinálna valamit. Lehet, hogy létezik még, de akkor kérjük a segítséget. De azért mesélj egy picit, Ati, arról, miért használhatatlan ez a pedál, most még mielőtt meghallgatjuk, vagy mit gondolt a szerző? Igazából maga a pedál, ez egy fézer, olyan fézer, aminek minden paraméterét a sebességen kívül már meghatározták a pedálban. Tehát te nem tudsz mást állítani, csak a fézelésnek a sebességét tudod állítani. Tehát ez nem volt ezt vagy valakinek gyártották, tehát vagy valami olyasmi volt, aki azt mondta, hogy kérek egy ilyen fézert, és csak a lábammal tudjam állítani a sebességet, de amúgy ez egy termék volt, tehát lehetett kapni, ára az volt egyébként, de körülbelül a Fastface-nek úgy nagyjából az 1/3, maximum fele volt az ára, úgyhogy ez nem volt egy drága, és nem volt egy sikeres pedál, magának az Arbiternek sincs túl sok más terméke. Tehát, igen, ezt akartam még kérdezni, hogy nekik van valami legendás nagy a Fastface. Úgyhogy az is egyébként egy ilyen, nem tudtam pontosan a kapcsolatot felfedezni a Solasand és az Arbiter között, de hogy ezek így egymásra hatottak, meg egymástól szedegették. Gondolom, hogy az egyik dél-londoni volt, a másik meg észak-londoni, aztán átmentek, hogy te Joe, mi van. Vagy mondjuk az egyikbe bement mondjuk 12 darab ilyen Eric Clapton szintű, akkori szintű zenész, és akkor a másik meg vakarta a fejét, és akkor ő is beküldött valami embert, megvette, szétszedte, megnézte, és akkor megcsinálta a sajátját. Jó, nézzük. Hát valami kis, ez tisztával kell? Vagy hogy ez tisztával, igen. Ez tisztával, igen. Jó, lelőttük itt a poén, de hát kicsi gényt azért adok. Fölösleges. Jó, hát a középállásban. Hát most szerintem ezt elrögjük. Még egy picit, ha játszol. Olyan, mint egy ilyen OI FF-ek, vagy új. Igen. Egész lassúra. Én azt gondolom, hogy képzeld el, a leírás szerint gitárra, basszusgitárra és orgonára javasolták. Úgyhogy hát, hogy ez orgonára jó volt-e, én azt gondolom, hogy ezt elnézést kérek, ez egy full tip, de én azt gondolom, hogy az angolok azt gondolták, hogy a Hammondnak a Leslie-je az egy fézerrel van megcsinálva, ezért ezt csak tippelem, tehát hogy egyébként nagyon messze állhatunk az igazságtól, szerintem Arbiter bácsi lehet, hogy Jó, muszáj bekapcsolnom a torzítót. Nyugodtan. Most már teljesen mindegy. Egyébként így még életképesebb.
mondjuk egy kiállásban, de azért, hogy egy lemezet végig... Igen, és hirtelen gondolkodtam, hogy eszembe jut bármilyen dal, amit fel tudnék idézni ezzel a szandal. Azt gondolom, hogy jó pedál, elég limitált felhasználási lehetőséggel. Persze. Nekem. De. Hát, jó, igen, tehát hogy ha már mondjuk skálázták ezt az egyetlen gombot, akkor nem értem, hogy eddig miért kellett skálázni, hogy itt eddig a 100-ason vagy kitervezték, hogy ezt használni fogja, mert hogy még tényleg így azért tud az ember találni. Így még... Én még egy dolgot mondanék, csak azért, hogy árnyaljam ennek a szegény pedálnak a képét. Egyrészt abból tehát az biztos, hogy 74 előtti. Okay. De nagy valószínűséggel azért ez inkább 60-as évek vége, mint a 70-es évek terméke. Nem gondolom azt, hogy ez egy sikertermék volt, hiszen eleve viszonylag kevés információ van róla. Maga a pedál is egy elég ritka darab. De a 60-as években hiába gondolunk mást, mondjuk Angliában képzeljük magunkat, ami nagyon nehéz, főleg 60-as évek zenei szénájába beülni, de hogy azt gondolom, hogy akkor annyi minden változott, és annyi minden alakult ki, hogy adott esetben, ha mondjuk az egyik zenekarnak volt egy torzítója, az már mondjuk 66-68-ban szerintem nem volt egy nagy dolog. Egy wow pedál az nem volt egy olyan dolog, amire azt mondtuk volna, hogy tehát 68-ban már alaptartozék volt minden valamire való zenekarnak. Akár amerikai, akár innensi oldali. De egy Phasernek a felvillantása, az lehet, hogy volt akkora extázis, hogy azt mondják, hogy úristen, vajon mi lehet ez? És ez válasz lehet arra, hogy miért, tehát hogy nem minden pedál olyan típusú kísérlet, amelyikből az lett, hogy hát igen, ez egy kísérleti üzének. Nagy valószínűség igen. Kiadták, ha viszik, és akkor aki tudja igen, és akkor rájöttek, amire. hogy nem viszik, és akkor befejezték. Maga a Phasernek, vagy úgy egyáltalán a fázis tolásnak a kialakulása is egy ilyen borzasztó egyszerű dolog volt. Van többfajta változat, de az egyik változatot tartom a legerősebbnek. Ez pedig az volt, hogy akkor, amikor elkezdték a zenélést, akkor az egy mikrofont letették egy erősítőbe, hogy akkor keverőpultok nem annyira voltak, és az erősítőt azt tovább tudtad fűzni, hiszen az erősítő csak 2 ládát tudott meghajtani. Ugye tovább fűzted az erősítőben, még 2 ládát hajtott meg, és ugye így lett a jobb, meg a bal oldalt, ugye sztereóról nem is beszélünk. Igen ám, csak egy idő után már a jel annyira gyalázatos volt, hogy nem volt értelme tovább fűzni. Igen. És ilyenkor mellé szikszalagoztak még egy mikrofont. És akkor volt, hogy 2-3 mikrofon volt a művész úr előtt, mert adott esetben azok a külön rendszerek, azok el tudták látni. És az egyik ilyen koncerten, legalábbis ez az erős történet, hogy az egyik ilyen koncerten azt csinálták, hogy az egyik mikrofon hangját leküldték rögtön a színpad alá, ahol ült egy ember, és valamilyen módon vagy szalagos magnóval, vagy valamilyen módon rögzítette
ezt az ügyet, viszont a fejről lejövő jelet azt már tovább küldték egy erősítőbe, hogy az az ág az ne vesszen el. Igen. Tehát csak közbeiktattak egy magnót. És ez az ember, ez állítólag bealudt a nagy rockkoncert alatt, és a feje hozzáért a magnóhoz, és az elkezdett belassulni. És az viszont elkezdett fázist tolni, és az egész zenekarra rákerült egy kb. Flanger vagy phaser-szerű dolog, és az egész publikum, akik ugye ott nem voltak se józanok, se senkik, azok meg egy isteni csodaként gondoltak rá, hogy Atya Úristen, milyen technikai dolog, holott ez egy malőr volt, és aztán rájöttek, hogy hát ezt meg lehet úgy is csinálni, hogy megépítjük tök egyszerűen, hogy egy potméterrel eltekered a fázist. Rengeteg alkalommal vagy az emberi találékonyság, vagy valami hiba, technikai hiba hozott elő olyan effekteket, amikkel a mai napig élünk. Hát srácok, egyébként a phaser nekem sincs annyira a repertoáromba, hogyha így most nekem igen. Használnom kéne az effekteket, vagy egy bulira készülök, akkor nem a phaser az első, de izgalmas és érdemes kísérletezgetni vele. De maradt még egy, amire baromi kíváncsi vagy, gyorsan azt is összedugjuk, aztán hagyjuk. Itt van a rózsaszín csoda, Digital Dimension DC3. Igen. Hát ezt nem tudom, hogy ez micsoda. Igen. És de oké, de kíváncsi vagyok, hogy mikori, most gyártják-e, még van-e belőle DC4, hogy sikeres lett mindenre. Egyébként tök jó a kérdés, mert DC2 az van. DC2. Hát gondoltam, hogy nem DC3-mal kezdték. Igen. A DC2-vel kezdték, az egy analóg effekt volt, azt onnan lehetett megismerni, hogy 4 ilyen kis nyomógomb volt rajta, nem is volt rajta potméter, és ez egy analóg effekt volt, ami a Digital Dimension, vagy a Dimension, mint olyan, azt direkt a kórusoktól eltérően ilyen kicsit ilyen szélesítésre, vagy így nem tudom, ezt majd meg fogod te is, meg remélem a nézők is hallani. Ez egy ilyen ultimate dolog volt, hogy ne csak ilyen kórusozott hangot, ami a kórusnak a fedettségét, meg a kórusnak a lebegését hozza, hanem legyen egy ilyen kis, hát úgy mondták, hogy dimenziója a hangnak. Mikori éra ez? Kérlek szépen, ehhez kell a papírkám. Ez 1990 áprilisi ez a pedál. Én 80-as évekre gondoltam volna, hogy akkor kezdték el ezt forgalmazni. Kérlek szépen 88-tól 93-ig forgalmazták. Ugye itt arról van szó, hogy a Bossnak volt egy olyanja, ami hát ebben a 80-as években ebben mindenfélét, ugye elkezdték a rekkes cuccokat kiváltani, stb. Tehát rengeteg dolog visszakúszott a rekkes érából a pedálok világába, tehát nagyon sok minden zajlott, és ebbe tökre belefért az, hogy ezt megcsinálják potméteresbe is, ugye ami eddig volt DC2-es volt. Igen. Most még egy dolgot azért el kell árulnom, és aztán szerintem hallgassuk meg, mert egyébként egy nagyon klassz pedál, hogy a DC2, hogy mondtam, az egy analóg pedál volt. Ez egy digitális pedál, de ennek van még egy nagyon nagy trükkje. Van rajta, és ezt majd kérlek, hogy vágd be, hogy egy output ez egy mono kijárat. Így is nagyon klassz hangja van, csak nagyon föl kell tekerni az effekt levelt, mert valójában ez sztereóban hozza azt a típusú dolgot, amitől ők azt mondták, hogy ez a világ legjobb pedálja, és ezt viszont már a fázistolás és az idő eltoláson alapuló effektek közé, tehát mondjuk így a kórusok közé sorolják, de valójában mégsem az. Nézzük. Jó. Tiszta hangra szigorúan. Nagyon különleges, nagyon érdekes.
Tök jó. Csak mondom itt utalva a munkásságodra, hogy a Dandó Zolikának az egyik kedvenc pedál. Tényleg? Igen. Olyan furi, hogy pont kérdezted, hogy van-e belőle DC4 meg DC16. Képzeld el, az nincs, de a Boss annyira szerette az analóg verziót is, meg ezt is, hogy a Wazacraft viszont kihozta az újban. Tehát, hogy újra gyártják. Igen. És az eredeti is klassz egyébként, de a Wazacraft is nagyon jó. Oké. Kicsit még itt... Képzeld el, hogy be lehet jazzesíteni. Oké. Olyan potik vannak rajta, de majd képen kirakom, hogy effect level, EQ, rate és depth. Most a depth az 12 óránál van, rate az ilyen 9 és 10 között, az EQ megint 12, az effect level pedig maxon. Ezt én állítottam be, ez egy mono beállítás, hogy a rate az ugyanaz, mint a többinél. Ja. Elkezd remegni, igen. El lehet venni azt a nagyon furcsa, nagyon magas. Persze, mindenképpen. A crunch. Van egyfajta ilyen kis furcsa magasa, ugye azt én félreállítottam, tehát 12 óránál, de valójában, hogyha meghallgatod, egy picit harsányabb lesz, ugyanígy torzít. És ezt le lehet venni róla. Ezt el tudnám képzelni, egy ilyen nagy téres, ambientes delay, reverb, úszás, és még ez, és akkor ez még ad neki még egy extra dimenziót. Nem kérdezted meg, hogy miért pont ezt a pedált hoztam? Ati, miért pont ezt a pedált hoztad? Azért hoztam el ezt a pedált, és tényleg volt benne célom, hogy valami különlegeset hozzak, ne csak használhatatlan fézereket hozzak. Mert a Digital Dimensionből, főleg a DC2-es, azt azért nem akartam elhozni, mert... Hogy az is van. Az csak azért, mert hogy ez egy sokkal jobban állítható, sokkal klasszabb, inkább a modern időknek nem annyira vintage, mint világos. A DC2. Ugye ott gombokkal megtudod, aztán 4 gombot végignyomatjuk, aztán kész. Igen. Itt meg hozzá tudunk állítani, tehát inkább ezt választottam, plusz én is ezt használom. De hogy azért hoztam el azt az effektet, ha emlékszel, van az a nagy CE1-es, az a borzasztó nagyméretű kóruspedál, és akikkel beszéltem, akik ebben hogy úgy mondjam, üzletágban dolgoznak, nagyon sokszor ezeket a kórusokat, amik a régi, ha nem az a vintage kórus kell, akkor a stúdiókban, az esetek nagy részében egy DC3 az, amivel egy kicsit elveszik azt a
nagyon csúnyán mondva ezt a dróthangot, vagy azt a klasszikus üres gitárhangot, ha egy nagyon picit meg kell színezni, akkor a DC3 mindig ott van. És hogyha, mivel sztereóban lehet nagyon jól szabályozni, és van rajta effekt level, ezért éppen csak annyit szoktak hozzáadni, hogy azt hallgassd, hogy úristen, de jó az a gitárhang egyedül, tulajdonképpen nem hallod, hogy mi van rajta. Nincs rajta az a fajta kórusos ügy, és hogy állítólag a rocklemezeknek a nagyon nagy része az a tiszta hangok DC3-mal. Nagyon durva. A jazzlemezeken elég sok olyan van, ahol ha nem az a klasszikus jazz kórusnak kórusa kell, akkor a DC3 rá van téve a gitárra, csak azért, hogy egy picit megdobják, és ne az a, bocsánat, de az egyenes, unalmas, erősítő hang legyen. Tehát nagyon furcsa, hogy ez egy ilyen titkos fegyver, és hogy tényleg arról van szó, hogy igen, van olyan, amikor megvannak az adott effektek, de ha kell valami, akkor a hangmérnök hátranyúlt, és általában DC2-t vagy DC3-at használtak. Sajnos, Ati, mivel velem csinálod ezeket a videókat, ezért olyan nincsen, hogy ezeket nem dugjuk össze mind a hármat, és próbáljuk ki. Hogyne, nagy örömmel. Nem tudom, hogy milyen sorrendben kell, ezt most itt egy picit kihúzom, és akkor nem fogunk talán annyira kattanni. De fogunk, nem ezt kellett volna kihúzni, de mindegy. Természetesen a fáz fordítva van, nehogy jól érezzük. Igen, és itt ha kell még egy kábel, akkor azt itt biztosítom neked. Igen, én azt gondolom, hogy ezt kéne, és adjuk egy, ez is jó, ez most jó. Mondjuk megy a... Igen. Hát kérlek szépen, már nagyon komoly pedálbordunk van. Az biztos. Most mindenki fogja be a fülét. Jó. Oké, már valami be van kapcsolva. Ez a kettő tényleg nem értem, hogy miért nincsen legalább egy... Jaj, hát ezt nem is mondtam, hogy ez már annyira fejlett pedál, hogy van visszajelző, hogy működik. Oké. Na de képzeld, amikor koncerten odamész, és 27 000 watt, és vagy be van kapcsolva a Tom Bannered, vagy nincs. Úgyhogy gondolom először felküldték a izét. Na, kérlek hát akkor... szépen. Na jó, az így. Mehet ez is? Szóval aki ezután a hangzás után nem egy bogárbuszba ül be, az... Igen, meg mindenféle mást is visz magával. Igen, tehát ezt... Ami még színesebbé teszi ezt a szandot, meg ezt a világot. Hát, meg a trapézgatja dupával. Hát persze. Jó, hát nagyon izgalmas egyébként, tehát hogy ezt a szandot már most, ha valaki ilyet csinál, az szándékosan azért csinál, mert ugye retrót keres, meg hogy azt akarja visszahozni. Nem olyan egyszerű előállítani. Nem. A fast gyerekek azt mindenféleképpen kb. Kötelezővé tenném a mai zenékben, hogyha gitározás van, akkor valami kis fáz legyen benne. Ez egy egészen izgalmas dolog, hát ez pedig biztos, hogy egy célszám. Ez is van. Igen. Ez is van. Ati, nagyon szépen köszönöm, hogy elhoztad ezeket az effekteket. Remélem még a Tarsolyban tényleg van, ahonnan ezek jöttek. Hála Istennek. Srácok, köszi szépen, hogyha megnéztétek a videót, és hát reméljük, hogy 2026-ban is velünk tartotok minden egyes legendás effektekbe, gitártöribe, meg gitártöri ikonokba, meg amit csak... Már lesz. Hát reméljük, amit majd csak kitalál itt nektek az Ati.
menjetek a Vintage 52-be, menjetek a Rock Múzeumba, beszélgessetek Attiékkal, nézegessetek régebbnél régebbi és csodálatosabbnál csodálatosabb hangszereket, meg effekteket. Köszi szépen, hogyha lájkoltok, megosztotok, kommenteltek, feliratkoztok, hype-oltok, és hogyha támogatjátok a csatornát, azt is köszönöm. A legegyszerűbben úgy tudjátok megtenni, hogyha az leírásban lévő linken keresztül vásároltok akár az Árkádiából, vagy akár a Tómanon keresztül. Jövünk majd még akkor ezek szerint, és hát mindenkinek a legnagyobb csőzetek. Sziasztok!